Lövöldözés történt az éjjel Újvidéken, az Újtelepváros részben. A rendőrség letartóztatta a 26 éves újvidéki DV-t annak gyanújával, hogy az utcán rálőtt egy 19 éves fiatalemberre, akit súlyosan megsebesített. A visszapattanó lövedék könnyebb sérülést okozott egy 20 éves fiatalembernek is. A rendőrség megtalálta a fegyvert és azonosított két másik fiatalembert, akiket azzal gyanúsítanak, hogy a lövöldözővel együtt összeverekedtek a két sértettel. Az egyik gyanúsított lakásában kábítószert találtak, emiatt bűnvádi feljelentést tesznek ellene, a lövöldözőt pedig 48 órás előzetes letartóztatásba helyezték. A rendőrség még egy személy után nyomoz.